Régi szép szokás, hogy gyermekük születésekor a szülők vagy nagyszülők egy facsemetét ültetnek el. Ezt a szép és nagyon ősi szokást elevenítik fel sok helyen, amikor közösségi szinten ültetnek fát az adott évben született kicsinyek emlékére. Tamásiban is számos területen felfedezhető már emléktábla az előző évben született gyermekek neveivel. 15. alkalom, és számomra is ilyen érdekes dolog ez, hogy már 15-ször jövünk össze minden év ilyen késő őszén, hogy megtiszteljük azokat a gyerekeket, akik az előző évben, tehát most, idén, a tavaly született gyerekek tiszteletére ültetünk fákat. Ez azért van, hogy el tudjanak ők is jönni, tehát ne legyenek már annyira picik. Úgyhogy az azt jelenti, hogy az első ilyen elültetett fa tulajdonosai, azok ma már 16 évesek. És ez egy szép hagyomány, minden évben gyakorlatilag parkokat, közterületeket szépítünk meg a gyerekek tiszteletére, és egy emléktáblával név szerint kiírva azokat a gyerekeket helyezünk még el ezeken a területeken, a város most már 15. pontján, ahol azért nagy büszkeség, hogy szép számú gyereknevet tudunk feljegyezni mindig. Hála Istennek annyi gyerek születik, hogy nagyon nehéz olyan közterületet találni, ahol mondjuk idén ez 60 fát jelentett volna, és ez azért célszerű egy helyre ültetni. Úgyhogy ez elég nehéz, úgyhogy átváltottunk menet közben, volt egy-két ilyen fasor, amit így tudtunk elültetni, de átváltottunk arra a megoldásra, hogy gyakorlatilag inkább egy ilyen parkosabb részt alakítunk ki. Jelen helyzetben az aktív parknak a további zöld felület bővítése történik meg a szülők, a pici gyerekek és a városháza munkásai segítségével. Minden évben egy kicsit el kellett gondolkodnunk, hol lehet még, de eddig megoldottuk, és mivel ez egy szép hagyomány, és ezt szeretnénk megtartani, azért a városnak a területe elég nagy ahhoz, hogy találjunk helyet, és az is jó, hogy például ez az aktív park, ez mondjuk 2 évvel ezelőtt nem volt itt, tehát mindig lesznek majd új felületeink, akár meg lehet ezt csinálni egy intézmény udvarába, erre is volt példa, tehát hogy biztos, hogy lesznek még olyan fejlesztéseink, amik helyet tudnak adni ennek a szép hagyománynak. A fák kiválasztásánál számos tényezőt figyelembe kell venni, ha azt hosszú ideig szeretnénk egészségesnek látni. Az idén vöröslevelű juharokat választottunk, és igazából most a lombszíne alapján választottam, hogy ugye az őszi lombszíne is a vörös, és akkor egy kicsit majd narancssárgásabb lesz, és akkor ez alapján választottuk most őket, hogy egy kicsit feldobjuk a zöldet vörössel. Elsősorban az alapján választjuk, hogy hova ültetjük. Tehát, hogy mindig több változat van, hogy hova tudjuk ültetni őket. Most már ez évről évre egyre nehezebb, mert évről évre szűkülünk. Az elején még el tudtunk ültetni 60, 50, 70 darab fát, az idén már csak 8-at, mert hogy nem nagyon találunk olyan területet, ami egybefüggő és mondjuk nincsen betelepítve. Ha megvan a hely, akkor megnézzük, milyen a talaj, vizes, nem vizes, milyen fekvése van, és akkor az alapján mi illik be a környezetébe, és akkor az alapján választunk fát. A délelőtt folyamán ásót, lapátot, locsolókannát ragadtak a szülők, hogy a lehető legnagyobb körültekintéssel telepítsék az önkormányzat által biztosított facsemetéket gyermekük születésének jelképeként. A helyiek jó kezdeményezésnek tartják, hogy az önkormányzat évről évre fásít a megszületett utódok tiszteletére. Az újdonsult szülők mellett voltak olyanok is, akiknek nem ez volt az első faültetése. Én nagyon örülök ennek, ez egy nagyon-nagyon szép gesztus a város részéről, és nekünk már másodszor van szerencsénk részt venni ezen a faültetésen, hiszen már van egy 10 éves nagylányunk. Amúgy nálunk családban is szokás ez, hogy a gyerekek születésekor ültetünk pár fát. Mi bodzafát ültettünk a gyerekeknek, mind a kettőnek, és remélem ez a jó szokás meg fog maradni, és még van elég hely, hogy a városban több fát is tudjunk majd ültetni a később születőknek. Úgyhogy én nagyon gratulálok ez a kezdeményezéshez. A családi kötelékek mellett az elültetett fák és emléktáblák is jelzik a tamási gyermekek számára kötődésük a városhoz.